Körülbelül 62 ezer civil szervezet működik ma Magyarországon, akik akár egy kisebb közösségért dolgoznak, akár országosan érzékelhető a hatásuk. Közülük vannak, akik 1%-os támogatással, és vannak, akik a nemzeti együttműködési alaptámogatásával tudnak működni. Az elmúlt 7 évben ez a támogatás több, mint 40%-kal emelkedett országos szinten. Az a sok tízezer, akik együtt dolgoznak, nagyon sok munkát végeznek. És ugyanez igaz egyébként az egyházainkra is, hiszen az egyházak közfeladatát ellátásban átvállaltak nagyon sok feladatot az államtól, legyen az a köznevelés, legyen ez a szociális terület, vagy ebben a térségben, ami nagyon jellemző, a gyermekvédelemnek a támogatása. És azt kell mondani, hogy 7 év alatt itt is hatalmas nagy változás történt, hiszen köznevelés területén meg kétszeröződött az egyházi jelenlét, ugyanekkor a körülbelül az aránya 7 év alatt a növekedésnek a szociális területnek, és a gyermekvédelem területén 6-szorosára növekedett az egyházi jelenlét. A Hieroteosz Egyesület 2011-ben kezdte meg működését Máriapócon azzal a céllal, hogy növelje a társadalmi elfogadást és segítse a közösségépítést. Nekünk nagyon fontos, hogy itt Kelet-Magyarországon és a külhoni magyar görögkatolikus közösségekkel együtt tudjuk tervezni a jövőt, hiszen mi itt a szülőföldünkön szeretnénk megmaradni magyar görögkatolikusként és európai keresztény emberként. A Hieroteosz Egyesület ezt a programot, ezt az elvet segíti mindabban a mindennapi rendezvényben, mindennapi programban, mindennapi munkában, amely egyébként az Egyesület adminisztratív működését jelenti. Az Egyesület közéleti tevékenységet is folytat, ami a következő évben két csoportra osztható. Az egyik, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is, némileg a régióban is, tehát határon túl, illetve egy-két szomszédos megyében a kulturális közmunkaprogramot az Egyesületünkön keresztül tudja a magyar kormány lebonyolítani. Ez az egyik legnagyobb kihívás, hiszen nem egy adminisztratív szervezet vagyunk, és már van mögöttünk néhány hónapos gyakorlat abban, hogy hogyan tudjunk segíteni egyesületeknek, önkormányzatoknak, sportcsapatoknak, tényleg a legszínesebb a paletta, ahová egy-két embert tudunk átmenetileg munkaerőként adni, illetve hát annak a néhány embernek, ami közel 200, pillanatnyi egzisztenciában egy óriási lépés. A másik, kevésbé hangsúlyos feladatuk, hogy segítsék és összehangolják a generációk együttműködését. Ezek EFOP programokon keresztül valósulnak majd meg.